Sziasztok, Hauber Zsolt vagyok ismét. Ez a Hangszer Zene Computer mini sorozatomnak a második része, kezdőknek és nem kezdőknek egyaránt. A mai részben a transport panelről lesz szó, ami nagyon-nagyon fontos a zeneszerkesztésben. Lássunk is hozzá, én már betöltöttem a Cubase-t, itt van a MIDI keyboard, össze is van kötve a számítógéppel, és be is van töltve minden olyan dolog, amit a múltkor megbeszéltünk, virtuális hangszer és a keverőpult. Többen kérdezték, hogy az Apple vagy a PC az, amelyik erre a komputeres zeneszerkesztésre alkalmas. Régen ez számított, ma már egyáltalán nem számít, Apple vagy PC, a hangszerek, a programok, a szoftverek, azok mind a két típusra elkészültek, hogyha az ember vásárol egy hangszert, vagy akár egy Cubase-t, akkor Apple-ön és PC-n is ugyanúgy lehet használni, megvannak az installálási fájlok hozzá. Tehát a másik kérdés arra irányult, hogy amit én most elmondok, az csak a Cubase-re vonatkozik. Nem, hát ez minden zeneszerkesztőre vonatkozik, maga az elv az mindegyiknél hasonló, és lehet alkalmazni más típusú zeneszerkesztő programokon is. Tehát a Transport Panel az tulajdonképpen az irányítója a Cubase-nek. Itt fönt a Transport Panel gombra kell rámenni, vagy pedig az F2 a billentyűzetem, és már is megjelenik itt nekünk. Tulajdonképpen az elindítója, a felvételkezelője az egész folyamatnak. Ugye itt a stop gombbal jutunk általában a dal elejére, a play gombbal indítjuk el, ez az alaptörténet, és a record gombbal pedig felvételt készítünk. Mindehhez, hogy ezt pontosan meg tudjuk tenni, érdemes bekapcsolni itt a Transport Panel jobb oldalán a Click nevű kis gombot, ami tulajdonképpen egy audio metronóm, és hogyha ezt bekapcsoljuk és elindítjuk, akkor ő nekünk ezt a 120-as BPM-es tempót játsza. A tempót azt lehet variálni, az alap a 120. Aki a billentyűzeten akar egyébként használni ezeket, az a Space-szel tudja megállítani és elindítani, a nullával tud visszamenni a dal elejére, vagy pedig lestoppolni, az Enterrel tudja elindítani, a csillag gombbal lehet a felvételt készíteni, és a per gombbal pedig a körbejátszást lehet, ugye azt lilával láthatjátok, bekapcsolni. Itt fönt a fönti sávon meg lehet adni, hogy mekkora részt jelöljünk ki. Hát a kijelölés az többféle szempontból fontos. Egyrészt, hogyha körbe akarjuk játszani a dalnak egy szeletét, mondjuk az első 4 ütemet, akkor egyszerűen itt kijelöljük, az egérnek a bal gombjával tudjuk jobbra és balra húzni ezt. És ezáltal, ha kijelöltünk egy részt, akkor azt a részt például a körgomb benyomásával körbe-körbe tudjuk játszatni. Ez akkor fontos, amikor gyakorolunk, és akkor vagy pedig kísérletezünk, hogy milyen dallamokat akarunk lejátszani, és akkor tök jó körbejátszatni, mert akkor addig az ember addig gyakorolja, amíg jó nem lesz. A tempónál ugye említettem, hogy 120 BPM az alap, de be lehet állítani 100-at, bármennyit, gyorsat, vagy pedig lassabbat. Nyilván a 100-nál ugye akkor lassabban megy. A tempó gomb az azért fontos, mert lehet, ha bekapcsoljuk, akkor lehet egy tempó tracket, erről majd később mesélek, lehet megadni automatizációt a Cubase-nek, hogy folyamatosan lassuljon, gyorsuljon, akár többször is váltakozzon a dalban. Erre most nem térek ki, most ez ugye fixálva van 100-ra. A szinkron gomb az régen volt fontos, amikor külső magnókkal összeszinkronizálva készítettünk felvételt a Cubase-ből, ez ma már szinte egyáltalán nem érdekes opció. Ami nagyon fontos még viszont az az Auto Quantize, amit be kell kapcsolni ahhoz, hogyha az apró pontatlanságokat kijavítsa a rendszer. Itt természetesen meg lehet neki adni, hogy milyen ütem, milyen tempó szerint pontosítson, erre majd később kitérek. A felvételnél pedig ez fontos bekapcsolni, mert ez egy pre-count, az azt jelenti, hogy ha az elejére teszem a kurzort, akkor nem egyből kezdi el a felvételt, hanem előtte beszámol 2 ütemet. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. És stoppal leállítjuk. És akkor el is készült a felvétel. Transport panelen előre-hátra pörgetés funkció, a dal elejére és a dal végére ugrás funkció található még, ami a 2 kijelző, ami számokat tartalmaz, azok közül tulajdonképpen lehet választani, tehát igazából megadhatjuk neki, hogy mit szeretnénk, hogy mutasson. Az alapbeállítás az az, hogy a baloldali kijelző az a BPM-et, ugye a percenkénti ütemszámot, tehát most 100
BPM-re van beállítva, ezért ő az ütemeket, 4/4 úgy számolja, 4, 1, 2, 3, 4. És a harmadik ütemnél tartunk, tehát ez a BPM számláló, a jobb oldali pedig az időszámláló. Ezt is át lehet variálni, az ember akarja, de ez szerintem egy jó beállítás, az akinek az is fontos, hogy hány percnél tart, nem csak a BPM-et nézi, az itt tudja megnézni. Ugye általában egy könnyű zenei pop dal, az 3 és 4 perc közötti, úgyhogy célszerű ezt is figyelni, hogy az ember azért ne szaladjon el, de hát természetesen bármilyen hosszú dalt írhat az ember, és akkor itt tudja figyelni ezt az időt. A transport panelen található még két ilyen kijelző, az egyik az a mix, a keverőnek a mix hangereje, másik pedig ettől balra, az pedig a MIDI bemenetnek az érzékelője. Tehát ha egy MIDI eszközt megszólaltatunk, akkor ott látjuk, hogy ez felvillan. Ha nem villan föl, akkor baj van, akkor meg kell keresni a hibát. Ha bármihez hozzányúlunk a Cubase-en belül, a USB-t mozgatjuk, a hangszert kikapcsoljuk, bekapcsoljuk, akkor el kell menteni az állást, és újra be kell tölteni megint a Cubase-t, mert ő ilyenkor összezavarodik. Alapvetően a legfontosabb tanácsom a zeneszerkesztéssel kapcsolatban, hogy mindig minden lépést el kell menteni, akkor nem történhet baj, nem fagyhat le a rendszer, vagy ha lefagy, akkor mindig megvan az előző állás. Be lehet állítani a Cubase-ban egy autoszévet is, de az azért nem jó, mert ugye ő mindig rámenti az előzőre, tehát ő nem ad neki új számot. Érdemes mindig új számot adni, és minden állást elmenteni. Szerintem ez nagyon fontos. Tehát ő lenne a transportpanel, nagyon fontos, természetesen ezt ugye grafikusan lehet mozgatni, tehát ezt meg tudjuk fogni az egér bal billentyűjével, és ezt bárhova el tudjuk tenni. Ki hol szeretné látni, föl, le, balra, jobbra, mindenféle módon. A méretét nem lehet állítani, az egységes, vagy pedig ugye az F2 gombbal kibekapcsolni. De célszerű, hogyha ott van, és ezt jól látjuk. Szóval ez volt a transportpanel, ez volt a Hangszerzene Computer második adása, folytatása következik, hamarosan találkozunk, sziasztok!